A Mislix. A Mislixek tehát az ellától nem egészen 1 millió fényévnyi távolságra tartózkodtak. Abban az időszakban a hissek még nem fedeztek fel összefüggést a fémtestű lények és a csillagok kioltása között, de érezték, hogy a Mislix a metafizikai ellenség, a hideg és az éjszaka gyermeke. Igyekeztek hát elpusztítani őket. Valamennyi alkalmazott módszer csődöt mondott, egy kivételével. A hiss tudósok hiába találtak rá ismét őseik pusztító eszközeire, a Mislixek látszólag sérthetetleneknek bizonyultak. Semmiféle abiotikus sugár, semmiféle neutron, proton, elektron, sőt, infranukleon bombázás nem ölte meg őket. Egyedül a hőség hatott rájuk. Egy nap az egyik SHIELD halálos Mislix sugárzás érte. Az ilyen sugárzás ellen a hissek gyakorlatilag csak úgy tudtak védekezni, hogy hatótávolságon kívül maradtak. A SHIELD lezuhant, és a talajra érve kigyulladt. Az égők SHIELD közelében lévő egyik Mislix összerándult, majd megszűnt mozogni. A SHIELD-ek veszteségek árán eléggé alacsonyra le tudtak ereszkedni, hogy a mozdulatlan Mislixet a negatív gravitációs mező segítségével felemeljék, és az ellára szállítsák. Tanulmányozása nagy csalódást okozott, mivel csak egy vasból, rézből és nikkelből ötvözött fémtömb hevert előttük. Ha volt is valamilyen struktúrája, azt a hőség megsemmisítette. A meddő harc 3 évszázadon keresztül folytatódott. A hissek most már meg tudták ölni a Mislixeket, elegendő volt mintegy 10 másodpercig 200 abszolút fokon felüli hőmérsékletű sugárzást bocsátani rájuk. De a Mislixek védekeztek. Abiotikus sugárzásuk hatóereje megnövekedett, és a birtokukban lévő bolygók megközelítése 20 kilométeres távolságon belül veszélyessé vált. A Mislixek fel nem derített módon észrevették, ha SHIELD közeledett feléjük, s mielőtt az ledobhatta volna termikus bombáit, minden életet megsemmisítettek a gép belsejében. Azt is megtanulták, vagy legalábbis a hissek tudomása szerint első ízben alkalmazták, hogyan kell felemelkedni a térbe repülő szerkezetek nélkül, így a Mislixek legalább 9 főből álló csoportokban állandóan az általuk megszállt bolygók fölött cirkáltak. Sugárzásuk ereje valójában a csoportot alkotó egyedek számának köbével növekszik, s ha legalább 9-en vannak, ez az erő nagyon hosszú ideig hat. A hissek ekkor új taktikával próbálkoztak. Közvetlenül a bolygó felszíne fölött léptek ki az ahunból, ledobták bombáikat, majd ismét eltűntek az ahunban. Ez a taktika hatásos, de roppant veszélyes volt. Egy-egy apró számítási hiba folytán néha előfordult, hogy a SHIELD a bolygó felszíne alatt bukkant elő az ahunból. Ilyen esetben fantasztikus atomrobbanás következett be, mivel a SHIELD atomjai, valamint a bolygó atomjai azonos időben azonos helyet foglaltak el. A Mislixek uralma egyre terjeszkedett ebben a szerencsétlen galaktikában, amelynek csillagai sorra kialudtak. És roppant különös volt, amikor a SHIELD-ek irányítói az elláról e galaktikának azt a részét látták ragyogni, amelyről tudták, hogy már rég kialudt, mivel csaknem 1 millió év kellett ahhoz, hogy a fény onnan eljusson hozzájuk. Érkezésem előtt talán 20 esztendővel értették meg a hissek, hogy a Mislixek nem elégednek meg a már kioltott napok bolygóinak gyarmatosításával, hanem újabb napokat oltanak ki. Ezt a hipotézist Ossentúr állította fel 300 évvel ezelőtt, de az elmélet olyan fantasztikusnak tűnt, hogy senki nem tartotta fontosnak megjegyezni. A megtámadott galaktikában, a hissek második univerzumában, meglehetősen távol a Mislix birodalomtól létezett egy emberlakta bolygó, amelynek népe hasonlított a hissekhez, és kiváló kapcsolatokat tartott fenn velük. Ezt a bolygót, a Sklin naprendszerhez tartozó Hasnit előretort bázisként használták a háború során. Egy nap Mislixeket jeleztek a naprendszer egyik külső bolygójának eljegesedett felületén. Ugyanakkor a Hasni tudósai a napjuk által sugárzott energia igen erős csökkenését észlelték. Egy merész felderítés alkalmával, amelyet 3 SHIELD hajtott végre, fedélzetén hasnikból álló személyzettel,
A háború története során első ízben jelezték, hogy ezen a külső bolygón a Mislixek hatalmas fémoszlopokat építettek. Amikor a Hasni bolygó valamivel később a Napja meg az Afr nevű külső bolygó között tartózkodott, a laboratóriumokban és az erőművekben néhány napig minden nukleáris reakció lehetetlenné vált. A nap sugárzó energiája szüntelenül csökkent, és el kellett fogadni a nyilvánvaló tényt. A Mislixek tudják, hogyan lehet gátolni a csillagok nukleáris reakcióit. Nem maradt más megoldás, mint a Hasni kiürítése. A lakosságot átköltöztették az Ella galaktikája egyik csillagának a bolygójára. Végül 2 évvel érkezésem előtt a Hrsnek sikerült elevenen elfogni egy magányos Mislixet. Ezt a Mislixet láttam, sőt, meg is érintettem. Lassanként megszoktam az életet az Ellán. Még mindig Sujlik házában laktam, de már kaptam egy saját réobot. Nagyon gyorsan megtanultam bánni vele. Ezek a kis repülőgépek oly tökéletesek, hogy csak nem lehetetlen velük rosszul manőverezni. Vezetésük teljesen automatikus, és a pilóta szerepe csupán az irány, a gyorsaság és a magasság megválasztására korlátozódik. Természetesen az automatikus gépvezetést bármikor ki lehet kapcsolni. A hissek többsége csak ritkán használja. Ez a nép megtalálta a gép problémájának megoldását. Használni, nem félni tőle, és nem válni a rabszolgájává. Ugyanaz a személy, aki teljesen rendjén valónak tekinti, hogy felül egy ksillre, és, ahogy itt mondani szokták, a tér mögé megy, miközben Isten tudja hány milliárd kilométert tesz meg, minden további nélkül napokon átgyalogol, ha erre szottyan kedve. De én csak több hónap eltelte után kockáztattam meg az automatikus gépvezetés kikapcsolását, és mikor végre rászántam magam, oly határtalan élvezetet találtam egy csodás kis masina vezetésében, hogy az automatát ettől kezdve csak hosszú utazások alkalmával használtam. Egyébként eleinte és mindaddig, amíg véglegesen be nem fogadott a hissek közössége, és egyike vagyok annak a 3 idegennek, akit valaha is befogadtak, csak arra használhattam a réobot, hogy Sujlik házától a bölcsek házáig menjek vele. A hissek beszélt nyelvét is megtanultam, bár roppant nehéz nyelv a föld lakói számára. Főképp sziszegő hangokból áll, és az S meg a Z hangon kívül ritkán használnak másféle mássalhangzót, amint azt te is hallhattad az eddig elhangzott főnevekből. Átkozottul nehéz a hangsúlyozásuk, mivel aszerint változik, hogy kihez beszélnek, de talán még pokolibb az igeidő, na meg a többi. Egy példa. Házigazdámat Sujliknak hívták, de a háza Sujlik Sian, és az, hogy kilépek Sujlik házából, így hangzik. Stan Sujlik Sian. Ebből rögtön láthatod, milyen nehéz lehet egy bonyolult mondat képzése. A beszélt nyelvet soha nem tudtam tökéletesen elsajátítani. Ez egyébként nem bántott túlságosan, mivel mindent megértettem, amit mondtak. Ha én akartam beszélni, mindig a gondolat átvitelhez folyamodtam, és mondókámat egy hiss fordította le a beszélt nyelvre. Minden második nap elmentem a bölcsek házába, ahol valóságos előadás sorozatot tartottam a földi civilizációról. Cserébe félhipnotikus módszerekkel megtanultam a hissek nyelvét. Amit csak lehetett, mindent igyekeztem megtudni a hiss civilizációról és tudományról. 2 hissel együtt összehasonlító biológiai kutatásokat folytattunk. Aprólékosan tanulmányozták a véremet, és számtalanszor megröntgeneztek. Munkatársaim tökéletesen megértették, hogy én is kíváncsi vagyok, ezért merő jóindulatból igen sokszor önként átvilágították magukat előttem. A hissek szervezete hasonló a miénkhez, de gyanítom, hogy távoli őseik bizonyára közelebb álltak a mi hüllőinkhez, mint az emlőseinkhez. Ezzel kapcsolatban néhány szót kell szólnom az ottani állatvilágról. A nagyobb állatfajták kettős eredetűek. A hissek az Ellavén bolygójukról néhány háziállatot hoztak magukkal, nevezetesen egy nagytestű, igen hosszú lábú, zöldes szőrű macskafélét, amely értelmesség tekintetében vetekszik a majmainkkal.
A hissek rajonganak ezekért a macskákért, és minden házban legalább egyet tartanak belőlük. Eredetileg az Ella Vénen a történelem előtti korban vadászatra voltak idomítva, de félelmetes karmaikat és rövid kardhoz hasonló fogaikat most csak gazdájuk karosszékének szétszaggatására használják. Miss Dawes-nak nevezett macskafélén kívül a hissek egy aranysárga tejet adó, nagytestű emlős állatot tenyésztenek. Az Ella Tan eredeti faunája a tágas rezervátumokban még fennmaradt. Veszedelmes vadállatok is akadnak közöttük, ezekre a fiatalabb hissek olykor nyíllal és Miss Dolph falkával vadásznak. Az Ellán egyetlen szárnyas állat sincs, sem madár, sem rovar, de ezzel szemben az apró teremtményeknek egy bosszantó fajtája él ott. Hasonlít a mi hangyánkhoz, de nem azonos vele, és a hissek minden tudománya sem tudta kiirtani. Az Ella Vénen egy elefánt nagyságú állat is létezett, de a hissek feleslegesnek tartották a meghonosítását az új bolygójukon. 2 hónap múltán került sor arra a próbára, amelyet minden fiatal hissnek végig kell csinálnia, mielőtt a felnőttek sorába kerülne, azaz átmentem a pszichometriai vizsgán. Ennek semmi köze nincs a mi tesztjeinkhez, és a hissek egyáltalán nem a teremtő lángészt akarják megtalálni általa, csupán az alkalmasságot állapítják meg ilyen vagy olyan munkára, illetve felmérik az átlagos értelmi képességeket. Tehát átestem a pszichometriai vizsgán, egyébként teljesen önszántamból. Maga az esemény mély benyomást tett rám. Képzelj el egy pamlakfélét, ezen feküdtem egy üvegfalú teremben, fejemen egy hegyes szögekkel kivert sisakkal. Képzeld el a teljes sötétséget. Csak egy kis kék lámpa égett a helyiségben, és a regisztráló készülék fölé hajló hiss különös ábrázatát. Könnyű elektromos ütést éreztem, és a pillanattól kezdve a személyiségem mintha valamiképp megkettőződött volna. Tudtam, hogy kérdéseket intéznek hozzám, tudtam, hogy válaszolok rájuk, de vigyen el az ördög, ha vissza tudok emlékezni, hogy milyen kérdések és milyen feleletek hangzottak el. Láttam, amint a hiss lassan forgatja a gombokat, a fejemet kellemes, enyhe kábulat töltötte meg, s a hátam már nem is érezte a pamlag érintését. Mindez talán 2 bósikig tartott, bár számomra ez az idő 2 percnek tűnt. A szoba ismét kivilágosodott, a fejemről levették a sisakot, én pedig furcsán kiürült és pihent elmével álltam fel a pamlagról. A kapott eredmények tanulmányozása mintegy 10 napot vett igénybe. Azlem ekkor magához hívatott. A rajta kívül még 3 kísérleti lélektannal foglalkozó szakember fogadott. Azlem szerint a vizsga eredménye általános meglepetést keltett. Értelmi képességeim jóval felülmúlták a hissek átlagát, az én minősítésem 88 volt, a bölcsek átlaga 87. A szakembereket még inkább megdöbbentették érzelmi képességeim. Megtudtam, hogy könnyen veszélyessé válható egyén vagyok. Rendkívüli harckészséggel, továbbá a szeretet vagy a gyűlölet fantasztikus képességeivel rendelkezem, határozottan kedvelem a magányosságot, és némileg zárkózott a természetem. Ez utóbbi vonás nyilván nem meglepetés számodra. Ezzel szemben a misztikus emóciókkal kapcsolatos képességeim roppant alacsonyak, csak nem a semmivel egyenlők, s ez látszólag elszomorította a hisseket. De mindennél jobban meghökkentette őket az a tény, hogy a hullámok egy bizonyos típusát sugárzom, amelyet nem tudnak megfejteni, de nagyon hasonlít a mislixek által kibocsátott hullámokhoz. A vizsga gyakorlati eredménye az volt, hogy nem küldtek a réssandra a többi emberiség képviselőivel együtt, hanem az Ellán maradhattam, mivel a bölcsek ezt a megoldást kedvezőbbnek vélték. Tehát továbbra is Súlyliknál laktam, aki hamarosan újra elindult az Ahunba, és egyedül hagyott. De akkor már több szomszéddal megismerkedtem, és elég gyakran meglátogatott Essin, vagy családjának valamelyik tagja. Mivel a beszéddel egy időben olvasni is megtanultam, rávetettem magam Súlylik számtalan könyvére, amelyek közül főképp a fizikai tudományokkal foglalkozók meghaladták tudásomat. A biológiát vagy az univerzális archeológiát tárgyaló művek viszont nagy örömömre szolgáltak. Egy nap,
amikor békésen olvasgattam a 11. univerzum Fluch naprendszeréhez tartozó Szén bolygó rövid történetét, egy kék színű réhub ereszkedett le a ház előtt. A gépből egy hatalmas termetű hiss lépett ki, a bölcsek tanácsának egyik tagja, akit Asszának hívtak. Ritkán találkoztam vele, mert fizikus volt, és a hissek nagyon hamar megállapították, hogy ismereteim e téren túlságosan középszerűek, tehát nem érdemes, hogy egy szakember rám fecsérelje az idejét. A látogatás tehát meglepett. Assza egy pillanatig sem vesztegette az idejét, és a hissek szokása szerint azonnal a tárgyra tért. Gyere, szükségünk van rád! Mihez? kérdeztem. Látni szeretnénk, hogy valóban egyike vagy-e a prófécia pirosvérű lényeinek, akiket a mislixek nem tudnak megölni. Gyere, nem fenyeget semmi veszély. A kérést természetesen visszautasíthattam volna, de semmi kedvet nem éreztem hozzá. Alig vártam, hogy végre pontosan tudjam, kik azok a hírhett mislixek. Követtem Asszát a réobjába. Nagyon magasra emelkedtünk, és teljes sebességgel repültünk el, 2 tenger, a hegyek, majd ismét egy tenger fölött. A réob 3 óra múltán egy kopár, sziklás kis szigeten ereszkedett le. Több mint 9000 kilométert tettünk meg. A láthatáron már lefelé hanyatlott a nap, és nagyon távol lehettünk az egyenlítőtől, mert úszó jegeket láttam a tengeren. Assza a hullámok fölé emelkedő, parányi töltésen szállt le réobjával. Nem messze tőlünk egy fémből készült, vastag kaput láttunk, és megindultunk feléje. Vezetőm mindenféle bonyolult művelet elvégzése után kinyitott egy kis ablakot a kapun, és néhány szót mondott. Odabent hőpisztolyokkal felfegyverkezve 12 fiatal hiss állt őrséget, és alaposan szemügyre vették személyemet. Az őrök között elhaladva egy 8-szögletű terembe léptünk, amelynek egyik fala olyan sajátságosan fénytelen anyagból készült, mint a tejüvegszerű képernyők. Asztal leültetett. Ez a dolgozószobám, mondotta. Engem bíztak meg a mislix őrzésével. Ezután a következő történetet mesélte el. Több mint 2 évvel ezelőtt egy ksil észrevett a térben egy magányos mislixet, és sikerült foglyul ejtenie. Ez korán sem volt könnyű dolog, és a ksil személyzete, mivel hosszú ideig kellett elviselnie a mislix sugárzást, utána még sokáig gyengélkedett. De még súlyosabb problémát jelentett a mislix átszállítása az Ella meleg légkörén, amely könnyen megölhette volna. De a dolog végül is sikerült, és a mislix végül is egy olyan föld alatti verembe került, ahol a hőmérsékletet állandóan abszolút 12 fokon tartották. Az emberiségek valamennyi típusa, kivéve a legutóbb megismerteket, akik át tudtak kelni az Ahunon, és engem, önként alávetette magát a mislix sugárzásának. Természetesen minden óvintézkedést megtettek, nehogy végzetes baleset történjék. A sugárzást senki nem tudta elviselni. Egyik kísérleti alanynak sem volt piros a vére, ahogy az a proféciában olvasható. Az én vérem viszont piros volt. És most nézd meg a mislixet, fejezte be Assza. Elsötétítette a helyiséget, és a képernyőn különös kék fényben lebegő képek jelentek meg. Hideg fény, minden másféle világítás megölné a mislixet. Tekintetem szinte elmerült egy nagy kiterjedésű, kriptaszerű helyiségben. Sziklás talaja teljesen kopár volt. A közepén mozdulatlanul gubbasztott valami, amit eleinte egy süllyesztett csuklókkal összeillesztett lemezekből álló kis fémszerkezetnek véltem. A körülbelül 2x1 méteres térfogatú, poliéder alakú tárgy élénkvörös fénnyel csillogott. A hiss a pszichométerre emlékeztető regisztráló készülékek elé húzott. A számlapokon a foszforeszkála mutatók lassan ingadoztak, és fluoreszkáló csövek lüktettek nyugodt, szabályos hullámzással. A mislix élete, magyarázta Assza. A mislix állandó gúca azoknak az elektromágneses jelenségeknek, amelyeket ti, földi emberek állítólag energiaforrásként használtok. Most pihen. Assza megcsavart egy gombot. A kripta hőmérsékletét jelző termométer az abszolút 12 fokról az abszolút 30 fokra emelkedett.
A mutatók előbbre szökkentek a számlapokon, a csövek élénkebb fényt árasztottak, és lüktetésük felgyorsult. Assza rámutatott az egyikre, amelyik sajátos ütemben vibrált. A Pfen hullámok. Tudomásunk szerint a Michelixeken kívül csak te bocsátasz ki ilyen hullámokat. Felnéztem, és megpillantottam magam egy tükörben. Fantasztikus látványt nyújtottunk, Assza meg én. Arcunkat csak a csövekből sugárzó, lüktető, zöldes fény és a kék színben derengő képcső vízfénye világította meg. Ritkán éreztem magam az Ellán ilyen hontalannak, ilyen idegennek. Szinte megrémültem. A Michelix most megmozdult. Csuklókra járó, tagolt lemezei egymás után léptek működésbe, és egy lépkedő ember sebességével változtatta a helyét. Assza a hőmérsékletet ismét abszolút 12 fokra csökkentette. Íme a Michelix. Szeretnénk, ha lemennél a kriptába, és kitennéd magad a Michelix sugárzásának. Semmiféle veszély nem fenyeget, főképp az életed nem forog kockán. A többiek már mind jártak odalent, sajnos eredmény nélkül. A térben, ahol síljeink fala védelmez bennünket, 9 Michelix kell ahhoz, hogy halálos veszélybe kerüljünk. Itt, ilyen közelről és védőfal nélkül, ehhez egy Michelix is elegendő. Mivel ott lent, a csaknem légüres helyiségben nagyon alacsony a hőmérséklet, megfelelő védőfelszerelést kapsz. Én innen ügyelek mindenre, és 2 robot fog elkísérni, hogy visszahozzanak, ha elvesztenéd az eszméleted. Hajlandó vagy lemenni? Egy másodpercig tétováztam, miközben a lassan kúszó, rémes szörnyeteget figyeltem. Úgy éreztem, mintha a szigorúan mértani felépítésű páncél alatt könyörtelen elme lakozna, egy érzelmek nélküli tiszta értelem, ijesztőbb bármely tudatos kegyetlenségnél. Igen, ez a lény valóban az éjszaka és a hideg gyermeke volt. Rendben van, vetettem még egy utolsó pillantást a képernyőre. Szükség esetén növelhetjük a hőmérsékletét, és megölhetjük, folytatta Assza. De nem hiszem, hogy erre kényszerülnénk. Vállalkozásod azonban mégis kockázattal jár. Egyetlen Michelix nem tud megölni egy hist, csak ha az utóbbit túl hosszú ideig éri a sugárzás. Azokat sem ölte meg, akik előtted jártak odalent. De te más vagy. Vigye el az ördög, dünnyögtem franciául, majd histnyelven folytattam. Ne vesztegessük az időt, előbb vagy utóbb végre kell hajtani a kísérletet. Amíg nem beszélted a nyelvünket, nem hajthattuk végre. Amíg odalent vagy, nem tudom átadni neked a gondolataimat. Újra bekapcsolt a világítást. Egy his lépett a szobába, és intett, hogy kövessem. Egy föld alatti helyiségbe mentünk, amely egy szinten volt a kriptával. A falon áttetsző űrhajós ruhák lógtak. A his segítségével felvettem az egyiket. Tökéletesen rám illett, ami azért nem volt meglepő, mert pontosan az én méretemre készült. Az egyik hatalmas űrruha bizonyára azé a kocsányon ülőszemű óriásé volt, akinek szobrát az emberiségek lépcsőjén láttam. Az ajtó ismét megnyílt, és erős fémkarokkal ellátott 2 hatkerekű gépezet gördült be rajta. A his kiment, és az ajtó bezárult mögötte. Hallasz engem? Harsogott Assza hangja a sisakomban. Igen, nagyon jól. Még mindig védve vagy a Michelix sugárzásától. Ez a sugárzás nem tud áthatolni a tőle elválasztó 4 méter vastag nikkel-acél tömbön. Ez az egyetlen hatásos védekezés, de harc közben nem alkalmazható a súlya miatt. Most kinyitom az összekötő ajtót. Lépj hátrább, és jól vigyázz. Bármi is történne, amíg nem mondom, nehogy megpróbáld levenni az űrruhádat. A falon kívül elhelyezett 4 méter hosszú fémtömb megmozdult, és lassan félrecsúszott. Semmiféle hideget nem éreztem, de az űrruha lassan felfúvódott. Olyan lettem, akár egy bibendum. Átsúrrantam a nyíláson, és beléptem a verembe. A kriptaszerű helyiség túlsó végében mozdulatlanul hevert a Michelix. A kék fény itt halványabbnak tűnt, mint a képernyőn. Nesztelenül lépkedtem az egyenletes talajon. Minden csendes és mozdulatlan volt. Sisakomban hallottam Assza lassú lélegzését.
A Mislix még mindig nem mozdult. Aztán hirtelen felém siklott. Előről nézve olyan volt, mint egy körülbelül fél méter magas, ellapult tömeg. Mit kell tennem? Kérdeztem. Még nem bocsát ki sugarakat. Nem fog hozzád érni. Egyszer a levegőbe emelkedett, és lezuhanva agyonnyomott egy hisset. Utána 12 bósikig magas hőmérsékleten tartottuk, életben maradásának végső határán. Remélem, hogy észretért, és nem fogja újra kezdeni. Ha mégis megpróbálná, az övedben ott van egy hőpisztoly, csak szükség esetén használd. A Mislix sebesen keringett körülöttem. Még mindig nem sugároz. Mit érzel? Semmit. Egyáltalán semmit. Csak némi félelmet. Vigyázz! Sugároz! Sugároz! Valahol a fémtömeg előső részén halvány lila sziklacsóva jelent meg. Még mindig nem éreztem semmit, és ezt azonnal közöltem Asszával. Nem érzel a testedben valami bizsergést? Nem is szédülsz? Nem, semmit sem érzek. A Mislix most hevesebben sugárzott. A csóva már elérte az 1 méternyi hosszúságot. Még mindig semmi? Semmi. Ilyen erős és tartós sugárzás hatására egy hiss már elájult volna. Azt hiszem, hogy ti földiek vagytok azok a lények, akiket a profécia említ. A Mislix mintha megdöbbent volna. Legalábbis így értelmeztem a mesterkedéseit. Hátrált, közelebb jött, abbahagyta a sugárzást, majd újra kezdte. Megindultam feléje. Hátrált, majd megállt. Ekkor a sérthetetlenség talán ámító érzésével eltelve, és a vitézkedés vágyától hajtva, nagy léptekkel megközelítettem, és ráültem. Hallottam Assza elborzadt kiáltását, majd fütyülő nevetését, midőn a Mislix egy hirtelen rándulással kisiklott alólam, és a kripta túlsó végébe menekült. Én voltam az első hús-vér lény, aki megérintett egy eleven Mislixet. Elég, szólalt meg Assza. Térj vissza abba a terembe, ahol az űrruhák vannak. A fémtömb ismét elzárta a nyílást mögöttem, és fütyülve tódult be a levegő. A hiss segítségével kibújtam az űrruhából, s a felvonó ismét visszavitt Assza dolgozó szobájába. A hiss a karosszékben roskadva zokogott örömében.